Szevasztok! Bocsánat, hogy fekete-fehér a kép, de nem tudtam máshogy beállítani. A 2 másodperces késleltetésre is bekapcsoltam, hogy még időben le tudjam rakni a kamerát. Most miért is küldöttem az émet? Na, elmondanám nektek azt, hogy ezeket a videók, nem tudom, hogy ezek a videók mikor fognak felkerülni, de remélhetőleg meg lesz ez 1 óra. Szóval eléggé sok idő lesz, mire feltöltöm őket. Remélem tetszeni fog a videó. Pillanat, és jövök. Mert PlayStation-özünk, pillanat, és jövök akkor. Megállítás. Itt vagyok, elteszem a kamerát addig is ide, hogy lássátok ti is, hogy mind játszok. Ennek kell csinálni egy állványt. Szóval mindjárt jövök. Itt vagyok. Csak gyorsan beállítom a kamerát. Így. Most kapcsoljuk be. Egyedül kell a távirányító. Jó, akkor. A Golden Gate híd tetejéről indul a sugár. De hogy juthatnánk fel anélkül, hogy emberi légballonként elrepülnénk? Én vállalom. Megmentem a világot. Na, a horoszkópom azt mondta, minden rendben lesz, én hiszek benne. Nem csinálhatod egyedül. Pillanat, és jövök. És velem mi lesz? Ami lenne, hogy fényt a Minimax. Ezen jól játszani. Amikor pedig betöltődik. Na. Most tartunk 1 perc, vagy 2 percnél. Vagy épp egy új nyelvvel ismerkednek. Nem sokára betöltődik. Az új tanulóasztalkával a kicsik nem csak játszanak, játszva tanulnak. Csak a Fisher-Price-tól. A Mattel Mikulás az ajándékok mellett idén. No, a 99 tart. Megérkeztek az új Lego dupló vonatok. Induljon a kreatív építés. Fedezzétek fel együtt a szuper funkciókat. Nagyszerű szórakozás a család minden tagja számára. Lego dupló, minden elemével játék. Látogass el a megújult duplóvilág.hu weboldalra. Teszek egészségem és szépségem megőrzéséért. Mindjárt nem sokára A betöltődik. tervezetembe kerülő méreganyagokkal szemben, hogy kívülbelül Visszatöltődött egy kicsit 97-re. van szükségem. 98, 99. Kapszulák segítenek ebben. Tavasszal megújulás, ősszel megtisztulás a Mária tövis tartalmú szilagon méregtelenítő kapszulákkal. Vadonatúj álomdivat a Crayolától. A Creations cipőtervezővel most felfedezheted a benned rejlő designer. Sok-sok gyönyörű cipelőt varázsolhatsz szuper divatossá a Creations cipőtervezővel. Legyen egyedi és különleges a saját cipőkollekció. Crayola. Kreativitás határok nélkül. Jatekbolt.hu és a játékok házhoz jönnek. Mindenki szeretne egy fűszfaházikót. Milyen takaros kis otthon. Szép kis konyha. És igazi lámpák vannak a nappaliban. Most tartunk 3 percnél. A Formatex-től. Reklámot láttatok. Na, mindjárt betölt. Mint a jó barátok, a meglepetés. Még mindig nem sokára be fog tölteni, egy kicsit azért halkítok, mert nem fogjátok annyira nagyon hallani a hangomat. Ilyen jobb lesz, gondolom. Azért még egy kicsit halkítok. Így. De leveszem a hangot. Így. Akkor most várunk. Oh. Wow. Wow. Hihi. Egy kicsit a mindent lekapcsolom. Így. Na, mindent kész. Nem sokára készen lesz. Megy is. Na. Akkor most várunk még egy kicsit, ameddig betöltődik ez is. Azért rajtunk rá. Na, így már jobb lesz.
Most lettünk 5 percnél. Nem sokára. Isten lesz. Eddig ez a leghosszabb videóm. Igazából ez Xbox nem rész. Na, kezdődik. Egyszerűen még nem volt alkalmunk elmenni érte Franklin. Ilyenkor annyi a természetesen, még a karácsony is üdvözlődik meg. Úgy szívesen rá. Ma délután mindenképpen hozok magunknak egy szép vacsát. És esetleg Szép ünnepet, Vakon bácsi! Igen, Franklin, neked is. Jó, hogy ez a Franklin. Köszönöm, bár sokkal szebb lenne, ha nem volna annyi dolgom, de azért neked is, Franklin. Hát, az idén nem túl ünnepi a hangulat a városban. Mindenki olyan elfoglalt. Bonjour! Na persze! Ezzel este meghozzuk a fánkat. Ma megyünk éppen. Egy ideje. Ez valóban nagyon zsúfolt szakasza az évnek. Itt a karácsony, a hanuka. És akkor Nem sokára. Most értük el a 6 percet. Annyira lefoglal minket a készülődés, hogy elfelejtjük lassítani és élvezni az ünnepet. És ha már itt tartunk, most egy nagyon fontos... Ajjajjajjaj, nem sokára be fog tölteni. Addig ez tölt, addig elmondanám nektek, hogy lesz sok-sok Xbox-os videó, tutorial videó, Survivor videó, Ghost Recon sorozatok, és még sok más viccelődések, intókészítés. Hát eléggé sokat akarok tervezni ebben a csatornában. Most már 7 percnél tartunk. Nem tudom, miért nem mondom el. nem, meg tudom csinálni egyedül is. Hát, Egész jó. Gyönyörű. Vége a szünetnek, gyerekek, gyertek be, és meleges. Gyönyörű. Sokat csináltál, csiga. Belejöttem, és nem tudtam leállni. na, most már 8 percnél tartunk oda. Na. Hol a nyaklánc? Nem tudom, hol van a nyakláncod, anya, de majd, hogyha mész ki, akkor kapcsolod le. De nem mondod. Csukd be az ajtót is. Most tartunk, pillanat és jövök. Addig nyomjuk el. Na, itten vagyok. Most tartunk. Még mindig 8 percnél tartunk. Remélem jól látjátok. Így kell ezt csinálni. Most értük el a 9 percet. Nem sokára 10 percnél tartunk. Kicsit meg vagyok fázva. Egy kis vicc, nem sokára elérjük a 10 percet, már 5-50. Aha, nem sokára elérjük. 10 perc.
Na most értük el a 10 percet, még 2 perc és utána elmegyek. Jó, hát addig nézzük és csináljuk. Lassan elérjük a 12 percet. Kicsit Xboxozunk, egy kicsit. Nem sokára kész lesz. Ezt azért kihúzom, ezt az antennát. Na mindegy. Kész is. Na. Ó. Most már 11 percnél tartunk. Még 1 perc. És kész is a videó. Na most magától fog menni. Addig én így tartom magam nektek. Amúgy tényleg bocsánat, hogy fekete-fehér, és nem fogjátok nagyon látni. Azért fekete-fehér, mert így nem fogja, hát így nem jobb. Hogyha negatívre csinálnám meg, akkor meg nem is látnátok semmit. Hogyha normálra tenném, az úgy jó lenne, de nem annyira. Kicsit közelítek. Így. Wow! Wow, nem sokára kész lesz a videó. Amúgy elmondanám nektek azt is, hogy... Aha, igen, kész lesz. Amúgy ennyi lett volna az a videó. Sziasztok!